Elsuhansz az M1-esen a Turul mellett, és azt hiszed, ez Tatabánya. Persze az is, de ennél azért sokkal több. Nekem például a szülővárosom, amit nem csak azért szeretek, mert itt nőttem fel, hanem mert jó itt lenni. Ez a város folyton inspirál, hogy többet mozogjak. És ugyan lehet, hogy BMX-re már nem pattanok a városi extrém sportpályán, de bakancsot szívesen húzok, mert a lenyűgöző Gerecse minden vízhólyagot megér. És ami talán leginkább jellemzi Tatabányát, az a víz. A Csónakázótónál nem csak a szem nem marad szárazon, de az izmok sem. A gyémántfürdő kristálytiszta vize pedig szinte megfiatalít. Nekem fontos, hogy a közösség, amiben élek, szellemileg is gyarapodjon. Hogy olyan események legyenek a városban, amik felejthetetlenek. Vagy akkora bulik, amikre néha jobb, ha nem is emlékszünk. Itt pedig mindig lehet okot találni a bulizásra. Például, ha nyer a csapatom, olyan meg úgy sincs, hogy veszít. Jó látni, hogy Tatabánya folyamatosan fejlődik, megújul, és egyre többen döntenek úgy, hogy itt akarnak élni, dolgozni és családot alapítani. Engem az egész fiatalságom ide köt. Hál' Istennek ennek a közönség is örül. Nos, ezekért szeretem ezt a várost. Gyere, és találd meg te, miért szereted Tatabányát.